Sziasztok, köszöntelek titeket egy újabb videóban. Itt vagyunk Békásmegyeren, és a mai videóban folytatjuk a sorozatot. A H5-ös hévvel fogunk foglalkozni, és igen, meglepődhettek, hogy miért így áll a kamera. Azért, mert közben tekerek, ugyanis kitaláltam, hogy biciklivel fogom bejárni a H5-ös hévnek a Békásmegyer és Szentendre közötti szakaszát, úgyhogy végig fogunk tekerni a hévvonal mellett, és természetesen megállunk majd minden állomásnál, és akkor elmondom a hely történetét, illetve hát ahogyan a előző videóban is ezt megszoktátok, úgyhogy tartsatok velem, indul az Utas Szebivel sorozat! Bevallom őszintén, azért lesz bonyolult az egész, nem tudom, hogy most hallotok-e nagy szélzajtól, hogy azért lesz bonyolult, mivel most nem a bicikli úton fogok menni, amit megszoktam Szentendrére, hanem a hévvonal mellett, és így a hévvonal mellett még sosem mentem biciklivel. Megpróbáltam megnézni azért térképen előtte, hogy hogy fogok tudni eljutni, de úgy láttam, hogy nem lesz vele probléma. Jó lesznek olyan helyek, ahol nem lesz például út, valahol a erdőn keresztül kell mennem, vagy ilyen pusztán keresztül, de csak megoldjuk valahogy, úgyhogy már el is indultam, mindjárt elmegyek majd az Omszki tó mellett, és akkor Budakalászról fogok jelentkezni hamarosan. És meg is érkeztünk Budakalászra, Békásmegyer után az első vidéki megállóhelyünk. Itt láttátok, szembe állomás épület is található itt, illetve egyéb más érdekes történet. Ugyanis, ha történetet kell mondanom, akkor a zsidók deportálásáról mondanák innen történetet. Ez jut eszembe így hirtelen. Ugyanis rengeteg német ajkú, illetve zsidó származású emberke lakott errefelé, ugye Budakalász, Csillaghegy, illetve egyéb más Pomász térségében. Viszont ugye a II. Világháborúban őket összegyűjtötték, és itt egy gyűjtőtábor volt a téglagyárnak a területén. Tehát oda deportálták őket, és sajnos onnan vittek egy pár embert Auschwitzba is, tehát itt megálltak olyan vagonok, amik ennek a végállomás Auschwitz volt, úgyhogy sajnálatos és szomorú történetet is el lehet mondani innen Budakalászról, de egyébként a mai világban már egy nagyon szép pihenőhely Budakalász, rengeteg nagyon gyönyörű épülettel, ilyen hegyvidékes tájjal, illetve ugye még innen kiemelendő az Omszki tó is, ahol rengetegen pihennek, illetve van egy végbordozási lehetőség, tudjátok, amikor ott a tavon szörföztök. Erről ugye vágóképet is készítettem, illetve hát igazából ezen kívül sok minden nem lehet elmondani róla, hát annyit még talán, hogy a vidéki állomások közül egyelőre itt nincsen jegypénztár sem, jegyautomata, tehát itt csak a kalausztól tudtok jegyet vásárolni, vagy hogyha előre megveszitek. Sőt, ami érdekesség itt velünk szembe, hogy a nyaranként a Lupa busz is itt megáll, úgyhogy itt van egy megállóhely is, és pont most jön egy szentendrei hév velünk szembe, ezt várjuk meg. Thank you.
Egyébként az állomás épületen kívül van itt még egy harmadik, illetve negyedik vágány is, amit nem használnak. Ugye itt pontosan mellettünk, itt a negyedik vágány, ami látjátok vágányzáró sorompóval le is van zárva, és ami nagyon érdekesség itt a hévüzemnél, és ezt megfigyeltem már a gödöllői vonalon is, és úgy látom a Szentendrein is most már divat, hogy nem tudom megkülönböztetni, hogy melyik vasúti főjelző és melyik vasúti előjelző, ugyanis eddig a csíkokból tájékozottam, és ha észrevesztek, fekete-fehér-fekete csíkok vannak itt előttünk, tehát nem a kamerán nem képhibás, mielőtt azt mondanátok, a színétek, hogy ez piros, ez szó szerint fekete-fehér-fekete, ami valószínűleg szerintem kihaladási jelző, de kövezetek meg, ha nem. És látjátok, hogy gyönyörű templom, illetve hegyen is vannak gyönyörű házak, illetve itt egy rakodó velünk szembe, úgyhogy régebben árurakodás is volt. Igen, mert egyébként itt ipari forgalom is volt még 1996 előtt. Ugye, amit említettem nektek a múltkori videóban is, összesen 12 iparvágány volt itt, most viszont sajnos már az ipari szállítás megszűnt itt. Érdekesség még egyébként, hogy itt van egy ilyen régi gép, amint már egy korábbi videóban megmutattam, viszont az igazság, hogy már megint elfelejtettem, hogy milyen típusú gépet láthattok itt. Én, ha jól tudom, egy M2-es típusú, de javítson ki bárki. Egyébként benne van tényleg egy korábbi videómban, aki kíváncsi, ez nézze meg. Most hirtelen nem szeretnék okfejtésbe merülni, hogy valójában ez milyen típusú szerelvény lehet. Az a lényeg, hogy ez már nincsen forgalomban, mint amit látjátok, és itt korhad az idők végezetéig, vagy ameddig fel nem újítják. Három kocsi is, ez teljes mértékben úgy néz ki, komolyan egy régi UV kocsi, de egyébként ezek HÉV kocsik voltak, tehát nem villamos kocsik, és ha jól látjátok, dízelüzemű, ott van a tetején is a kipufogó, tehát ez dízelüzemű gépek voltak, amik itt várják a végső sorsukat. Be van rendezve mindenfélével, függönyök vannak benne, meg mindenféle limlom, és az a baj, hogy nem tudunk bemenni, mivel magánterület, és ki is van írva 800 táblán, hogy tilos a belépés, illetve le van zárva kerítéssel. Innen a túloldalról is mindent belátunk. Megyünk tovább, a következő megállónk az Budakalász Lenfonó lesz. Itt vagyunk Budakalász Lenfonó megálló helynél, és hamarosan meg fogom nektek mutatni majd a kiágazást a Lenfonó egykori gyárhoz, hiszen már megszűnt, viszont elméletileg még maradványokat lehet ott találni, legalábbis ezt írta nekem az elveszett sinek weboldala, ez az OpenStreetMap data elveszett vágányok oldal, úgyhogy elméletileg még ezeket meg lehet találni, bár a telephelyre nem fogunk tudni bemenni, de kívülről talán meg tudjuk szemlélni. És amit látjátok, itt is keresztezés van, úgyhogy majdnem elmondható az, hogy minden megállóban van ilyen közúti keresztezés. És itt van az állomás épület, ami gyakorlatilag csak egy ilyen üzemi területforgalmi iroda, tehát nagyon nem nincsen bent se várakozó, semmi. Megyünk tovább, és valahol megpróbáljuk megkeresni a Lenfonó gyárat, és egyébként a múltkori videómban egy kicsikét javítom magamat, amikor a Filatorigátról beszéltem, hiszen Filatorigát az nem ott volt, ahol most a Filatorigát van, hanem gyakorlatilag a Bogdáni út helyén volt a Filatorigáti pályaudvar, úgyhogy egy sokkal meredekebb ívben kanyarodtak ott a hévek.
és nem messze feljebb Budakalász lenfonótól itt a ipari leágazásunk, ahol a vágányok már nincsenek, viszont mi sem bizonyítja jobban, mint a felső vezeték, ami még a mai napig átível itt a, vagy a felső vezeték tartó oszlop még a mai napig átível itt a út felett, tehát onnan valahonnan, onnan ágazott le, és jött erre felé, és oda tartott befelé arra a telepre, ott is ott van a gyakorlatilag a felső vezeték tartó oszlop, és a gyárat egyébként úgy szúrtam ki a kéményből, tehát ott van bent, viszont oda már befelé nem fogunk tudni menni, mert magánterület, de közelebb megyek, hát ha látunk még valamit belőle, akkor megmutatom nektek. Hát itt látszik is, hogy nem látszik semmi gyakorlatilag, de 1 millió százalék, hogy itt volt Budakalász lenfonónak a bejárata. Hát ide be lehetne jönni, de hát nem fogunk bemászkálni másnak a területére, viszont vágányok már egyáltalán nincsenek itt gyakorlatban, csak a felső vezeték tartó oszlop tartja még az emléket neki. Egyébként itt a töltésen nagyon kiadja azt az egészet, hogy itt járt egykor az iparvágány, és itt volt a helye, nagyon szép füves terület. Azt nem értem, hogy miért nem szedték ki az oszlopokat, ha már a vágányokat felszedték. Ez egy nagyon jó kérdés, talán azért, mert még lámpatestet tart. Na, itt fel lehet menni, úgyhogy meg tudom mutatni, hogy hol csatlakozott be gyakorlatilag. Itt az úzott köveken. Itt volt. Itt egy kidöntött oszlop is. A 142-es szelvénykőnél vagyunk, valahol itt csatlakozhatott be, pont ahol állunk. Mert ott látjátok, ott már itt van a út közepén a oszlop, és ott egy M betű, magyarul mindjárt itt van Szent István telep. Meg is érkeztünk Szent István telepre, Budakalászon az utolsó megállási pont, és egy nagyon gyönyörű park mellett helyezkedik el. Hát úgy mondom, hogy kis hangulatos, mert ide például ilyen padra le lehet ülni. És ami az érdekesség, hogy az állomás épület helyén rendőrös, láttam is rendőröket is, úgyhogy ez egy ilyen érdekesség itt szerintem Budakalász Szent István telepnél. Szóval az utolsó megállási pont itt egyébként, és érdekesség, hogy régebben ugye a turizmus itt nagymértékben az első világháború közepén fellendült. Nagyon sok nyaraló volt itt Budakalászon, tehát nem csak itt laknak emberek, hanem nyaralók is voltak. Azt nem tudom, hogy a mai napig vannak-e, és érdekesség egyébként, hogy ilyen 20 darab nyári kocsit is vásároltak annó a első világháború idején, amik egészen a második világháború végéig közlekedtek, majd aztán, amikor bejöttek ugye az oroszok, probléma volt az ellátása, meg minden, akkor téliestették ezeket, illetve fémvázostották ezeket a kocsikat, de régebben lehetett ilyen nyári kocsikkal is utazni, és ugye az volt a szlogen akkoriban, 30-as években, hogy hívvel a szabadba, tehát innen is jön ez a cím, amit most láthattok így a videó alatt, hogy hívvel a szabadba, mert gyakorlatilag a szabadba megyünk, és tényleg ez volt akkoriban a szlogen, rengeteg kedvezményes utazási lehetőség volt akkoriban, úgyhogy próbálták magukhoz csábítani ugye az utasokat a hívtársaság.
És közben itt vagyunk Pomáz állomáson, és fölvettem a maszkot, mert megálló területen vagyunk. Hiába biciklizek itt, már azért föl kell venni a maszkot. És egyébként láttam itt emléktáblát is, amit meséltem nektek, hogy ugye nagyon sok német lakott ezen a területen, és gyakorlatilag innen Pomáz állomásról 1946-ban indultak a vagonok Oroszországba, ugyanis kitelepítették az itt élő németeket, és vitték Máleinki robotra, magyarul kényszermunkára, úgyhogy mármint ha jól tudom a történelmet, de ha nem, akkor valaki javítson ki. Én így tudom, hogy vitték őket kényszermunkára, a németeket, telepítették innen ki sorba, és ott áll egy emléktábla az állomás épület mellett, ami a mai napig őrzi az emléküket, úgyhogy az itt élő lakosság tette ezt ki, és jön közbe a hévünk, úgyhogy mindjárt videózunk egyet, és akkor mesélek még. Itt van egyébként az állomás épület, ahol jegypénztár is üzemelt, viszont amióta bejöttek a BKK automaták, azóta gyakorlatilag a jegypénztárak is megszűntek létezni, és egy középperonos megállóhelyről van szó, három vágánnyal, itt egy kihúzó vágány, és ezt a kettőt használják, és közös peront, tehát középperon használnak gyakorlatilag a hévek. Ezen kívül ugye bankautomata, itt a BKK automata, kávéautomata, minden van, Szemszájnak ingene is rengeteg kilakatolt bicikli. Látszik, hogy ez most vagy ilyen régi, vagy rég nem jött érte a gazdája. Hát a lényeg az, hogy gyakorlatilag egyébként ezen kívül, hogy erről híres, hogy gyakorlatilag innen a németeket kitelepítették, gyakorlatilag itt üzemel egy ilyen busz végállomás, illetve egy taxis droszt is, amik ugye a buszok mennek Dobogókőre, Pilisszentlélekre, illetve onnan Esztergomig, és hogy miért fontos az, hogy Esztergomig mennek a buszok, azt majd Szentendrén nektek el fogom mondani, viszont megnézzük innen a túloldalról is a állomás épületet, aztán mutatok egy érdekességet, ugyanis Pomázról még egy dolog elmondható, ugye gyártelepek is vannak itt, most hirtelen nem néztem utána, hogy milyen gyártelep található itt meg, viszont az előbb ott videóztam például a behaladást, és akkor innen láthatjátok erről az oldalról is az állomás épületet, aztán haladunk felfelé, mert ott fogok nektek valami érdekességet elmondani, de lehetséges, hogy nem fogom tudni megközelíteni, úgyhogy inkább elmondom itt, mert közben rájöttem, hogy másik útvonalon kell elmennem. Régebben egyébként azért is mennek innen Dobogókőre, most elmondom a történet buszok, ugyanis régebben annyira fellendült itt a hévüzem, akkor elején elindították, akkor már érezték benne a potenciát, hogy működni fog a történet, és már a 1910-es évek elején már nagyot álmodtak a tervezők, tehát 30 évvel az átadás után, ugyanis nem akarták, hogy Szentendrén legyen vége a hévnek, hanem tovább akarták húzni a későbbiek folyamán Visegrádig, majd aztán Visegrád után Esztergomig akarták elhúzni a hévvonalat, ami hatalmas kihívást jelentett volna, ugyanis nem olyanok a terepviszonyok, ahol könnyen el lehet vinni egy hévszerelvényt, ugye nagyon sok hegység van, ugye a Pilis-hegység, ott nagyon szűk a keresztmetszet, ahol el tudták volna vinni. A lényeg az, hogy majd azzal is fogunk foglalkozni, hogy voltak erre tervek, viszont volt egy másik terv, hogy innen Pomáz után kiágasztatják a hévet, ugyanis elmondom nektek, hogy majd arra fogunk menni, arra van Szentendre, tehát veszünk egy ívet, és ott arra felé lesz Szentendre. Viszont nem csak Szentendre irányába, illetve Visegrád irányába akarták elhúzni, hanem Dobogókőre is el akarták vinni a hévet, és terveztek itt egy szárnyvonalat, hogy itt majd leágasztatják, és hatalmas tervek voltak erre vonatkozóan, aztán a végén eltörölték, mert hát sajnos pénzhiány miatt, meg egyéb más okok miatt eltörölték ezt a tervezetet, és a mai napig nem ágazik ki egyébként Dobogókőre. Akkoriban ugye a buszos közlekedést részesítették úgymond előnybe, és most már buszok haladnak Dobogókőre, illetve Pilisszentlélek irányába, majd aztán később Esztergom irányába. Tehát innen Pomázról megy közvetlen buszjárat Esztergomba, a hegyen, völgyeken keresztül, a Szerpentinen.
És mai napig át kell itt szállni. Egyébként 16,5 kilométerre vagyunk a Batthyány tértől. Megyünk tovább, a következő már Szentendre lesz. Ugye először Pannónia telep, ami szintén Szentendrének a része, majd aztán Szentendre végállomás, ahol a legtöbbet fogom szerintem majd mesélni a hév történetéről. Ugyanis Szentendrén nagyon sok mindenről lehet beszélgetni. Közben megérkeztünk Pannónia telephez, egészen pontosan 19,6 kilométerre vagyunk a Batthyány tértől, ott a 196-os szelvénkő, és Pannónia telep már Szentendréhez tartozik, úgyhogy igazából innen már csak egy pár száz méter, úgymond a tényleges szentendrei végállomás, úgyhogy ez utolsó előtti megálló. Igazából sok minden nem lehet róla elmondani, nincsen nagy története, nyilván ez csak egy megállási pont itt Szentendrén belül, hogy ne csak egy végállomás legyen, hanem itt a Pannónia telepet is kiszolgálja, tehát akik itt élnek, bár ugye így is rengetegen autót használnak, sajnálatos módon, tehát én nagyon kevés embert látok itt hévvel utazni, pedig egyébként nagyon jó a hév közlekedés, gyakorlatilag 40 perc alatt be lehet érni a Batthyány térre, tehát nem is értem, hogy minek autó ide. Autóval, ha beleszámoljuk a piros lámpákat, akkor is 30 perc, tehát maximum 10 percet nyersz rajta. Viszont én sokkal jobbnak tartom a héves közlekedést, és nagyon szeretem. Úgyhogy már csak egy megállónk maradt hátra, igazából nem fog tudni erről igazából semmit elmondani, mert ez csak egy megállási pont. Tehát se állomásépület, semmi nincsen. Van két esőbeálló, néhány pad, egy kuka, meg egy peron, úgyhogy igazából semmi érdekesség nincs. Maximum a táj, az gyönyörű. Ha itt ezek a fák nem takarnák a kilátást ennyire, tehát nem ide nőttek volna, látnátok, hogy ott van például egy istálló, van egy nagyon szép rét, illetve a háttérben a Pilis-hegység. Ha jól tudom, a Pilis-hegység. Úgyhogy gyönyörű a látkép, úgyhogy indulunk is, mert szerintem mindjárt befejezzük, hamarosan ott vagyunk Szentendrén. És itt vagyunk Szentendrén a Városi Tömegközlekedési Múzeumnál. Érdekesség tudni, hogy csak 1992 óta létezik, és mi már voltunk bent egy videóban, kettő videó is készült ott, úgyhogy megtaláljátok a csatornámon, aki még nem látta volna. Ugye a Városi Tömegközlekedési Múzeum csak ugye 1992 óta létezik. Érdekesség, hogy korábban ez egy hév kocsi szín volt. Bizonyám, régebben ugye 1800-as évek végétől egészen 1980-as évekig, 70-es évekig, ugyanis gyakorlatilag régebben itt a régi hévkocsik elfértek ebben, viszont akkor került át a túloldalra az új kocsiszín épület, amikor jöttek a MX-a kocsik, és ezek a keletnémet kocsik már nem fértek volna ide be, és gyakorlatilag több ütemben épült, ugye elsősorban 1984, 85 és 86-ban építették meg. Tehát nagyon sokáig tartott, hiszen a 70-es évek elején érkeztek gyakorlatilag a keletnémet kocsik, de több mint mondhatni az, hogy 10-13 évig ezeknek a kocsiknak nehéz volt a tárolása, hiszen akkor még nem létezett a kocsiszín épület, viszont 86 óta már a túloldalon található meg. Most kívülről tudjuk megszemlélni csak a tömegközlekedési múzeumot, de mivel úgy is jártunk
már benne, ezért szerintem nem tudnák újdonságot mutatni. Itt egy Mixa, ami a mai napig jár gyakorlatilag a csepeli vonalon, viszont már világos zöld színe van. Itt viszont még a eredeti sötét zöld fehér árnyalattal láthatjátok. Rengeteg mindent lehetne elmondani Szentedréről. Gyakorlatilag azt is, hogy a 70-es években, amikor felújították a vonalat, hát 60-as években újították föl, ugye 1958-tól került a B-hévnek a kezelésébe, akkor történt utána egy hatalmas felújítás, és ugye 70-es években került be gyakorlatilag 72-ben a Batthyány térre a végállomás. Közben mutatok nektek érdekességet, mossák a hévkocsi szerelvényeket, innen láthatjátok is távolról. Igen, közben mossák, nagyon szép egyébként, tiszta a hévkocsi, szemben pont velünk. Na mindegy, akkor beszéljünk is a történetekről. Közben itt egy Muki, itt a Mixa mellett. Szóval az érdekesség, hogy ugye 60-as években felújították, és 72-ben került ugye be a Batthyány térre, úgyhogy 70-es években mondhatni jött egy nagy fejlődés, viszont Szentedre nagyon elhanyagolt állomás maradt, és erről ugye ír a könyv is, hogy nagyon el volt hanyagolva, és nem olyan, mint hogyha egy szép nagy városba érkeznél, hanem gyakorlatilag egy vidéki elhanyagolt városba. Úgyhogy a Szentedrét is azóta már elérte a felújítás, és hogy a tervekről is beszéljek, ugye beszéltem arról, hogy Visegrádig terveztek hosszabbítani, és voltak erre lépések. Ugye pénzhiányában ugye a MÁFÉV, vagy akkoriban még a MÁV, mert nem MÁFÉV volt, annyira elkötelezett volt, hogy vásárolt gyakorlatilag autóbuszokat is, tehát ugye nem csak hévkocsikat, hanem autóbuszokat is, amik elközlekedtek egészen Visegrádig, ez a mai napig egyébként így van. Viszont ugye le kellett állítani gyakorlatilag egy időben, mert pénzhiány volt ugye a szocializmusban, illetve hát ugye üzemanyag, meg minden egyéb más válság, úgyhogy le kellett ezeket állítani. Eredetileg úgy tervezték ugye még az 1910-es években, hogy elküldik majd Visegrád felé a hévet, de hát sajnos ez csak a tervasztalon maradt meg. Későbbiek folyamán tervezték majd Esztergomig is meghosszabbítani ezt a hévet, tehát eredetileg Esztergomba közlekedett volna. Viszont úgy gondolták, hogy gyakorlatilag az Esztergomtól vasúttal, ugye a mostani esztergomi vasúttal sokkal gyorsabb eljutni, és rengeteg pénz lett volna, és nem láttak benne megtérülést. Viszont volt egy olyan város, ami pórul járt az egész történetben, ugyanis Visegrádig még innen Szentedréről kijártak a buszok, viszont Esztergom és Visegrád között Dömös nem kapott se autóbuszt, se hévjáratot, így szegényeknek kompozniuk kellett a továbbiakban is Szob, illetve Nagymaros irányába, ami télen volt gáz, amikor befagyott egy kicsikét a Duna, és szünetelt ugye a komp közlekedés, viszont szegényeknek át kellett menniük a Váci vasútvonalra, vagy Szobi vasútvonalra, hogy bejussanak egyáltalán nyugatiba. Tehát szegények nagyon pórul jártak ezzel a történettel, pedig annyira jól el tudnám képzelni, hogy a hévek elmennek akár Visegrádig, akár Esztergomig, szerintem a mai napig egy nagyon jó ötlet lenne, ha nem itt Szentedrén érne véget. Tehát sajnos már annyira beépült itt a város, hogy szinte szerintem lehetetlen lenne ezt kivitelezni. Gyakorlatilag Szentedre állomás úgy néz ki, mint egy metró állomás, hasonlít egyébként Békásmegyerhez, annyi kitétellel, hogy itt sokkal kisebb, máshol helyezkednek el a boltok, és itt nem csak egy, hanem három vágány is van. Ezt a 70-es években újították föl, régebben nem így nézett ki, gyakorlatilag a szocializmusban nyerte el ezt a szokásos formáját,
és sajnos itt van ugye a végállomás, amit elmondtam nektek, ott az ütközőbak velünk szemben, és innen tovább már nincsen héves közlekedés, át kell szállni buszokra, hogyha Lányfalu vagy Visegrád irányába szeretnétek menni. Előttünk meg sajnos a napokban leégett, teljesen leégett Spár található, úgyhogy ennyi. Így Szentendréről igazából több mindent nem tudnák róla elmondani, elmondtam mindent, amit tudtam. Ha valakit tényleg érdekel a történet, az nézze meg a héves könyvet. Igazából ennyi lett volna már ez a videó, úgyhogy kitekertünk Szentendréig, megmutattam, amennyire tudtam a hévet. Igaz, itt kevesebb történetet tudtam elmondani, Budapesten belül azért több minden volt, ami történt, meg mondom, nem is szeretném veletek 100%-ban megosztani a könyv tartalmát, mert akkor már tényleg ilyen szerzőjogokat sértenék. Bár ugye én a saját szavaimmal mondom, hát tehát nem szóról-szóra olvasom fel, vagy belinkelem, de akkor is nem szeretném a szerző kárt szenvedjen ebből. Én csak akartam nektek egy hiteles információt átadni, úgyhogy már itt tekerünk a Szentendrei úton, és hamarosan már megyek haza, amit látjátok, már tekerek. Remélem tetszett nektek ez a sorozat, vagy ez a videó. Ha igen, akkor azt fejezzétek egy hatalmas lájkkal, és természetesen ne felejtsétek el majd feliratkozni sem a csatornára. Tudom, mindig azt várjátok tőlem, hogy legyen utasszemüvel sorozat, és én is szeretem csinálni, de az Online FM Roadshow-val is haladnunk kéne. És rengeteg olyan téma van, amit majd szeretnék nektek elhozni. Szeretnék majd vidékre is lemenni, már most is vidéken vagyok, de szeretnék nektek olyan helyszíneket is megmutatni, amik talán érdekesek lehetnek Magyarországon. És sajnos már csak hétvégén tudok videózni nektek, úgyhogy váratok kell mindig a tartalommal, de megéri emiatt feliratkozni, mert jönnek érdekes dolgok is. Majd turisztikával is szeretnék majd foglalkozni, illetve lesz majd egy olyan videó, vagy legalábbis tervezek olyat, amit egybe kötök a turisztikát a közlekedéssel. Úgyhogy mondom, érdemes feliratkozni. Igazából ennyi. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. A következő részben találkozunk. Sziasztok!